Jó napot mindenkinek! Ikonikus helyszínről, és hazai helyszínről most még. Tisza-torok. A mai napon úgy gondoltam, adok neki még egy esélyt itt a múltkori után. Múltkor gyönyörű sügereket sikerült fogni, és mondom, akkor rászánok még egy délutánt, és akkor hát ha még darabosabb sügeret meg lehet itt még csípni. A szituáció most ugye annyi, hogy tényleg jött ez a 2 méteres áradás, és bár a Kötővízügynek a honlapján ugye már tegnapra írták a tetőzést, és most már egy csökkenő víznek kéne lenni. Bár mint látjátok, itt a Kötővízig online rendszere hazudott, és itt a realitás még az, hogy még fent van a víz. Mondom, emiatt tényleg itt a torkolatban itt a szélvizet bepécézve, mondom, megpróbálom, hát ha van itt még sügér. Én még merem állítani egy kicsit, egy pár centivel fentebb is van a víz, mint tegnap. Én úgy látom, mert tegnap még ott álltam a bokrok alatt. Szóval, sőt, a lépcsőn is úgy látszik, hogy egy picit fentebb van a víz. Szóval, a mai napon Tisza-torok. Az első felében biztosan. Bár elég jó víz van, lehet, hogy még egy kicsit a fentebbi részen megpróbálom itt majd az agyvát is. De első ízben itt próbálok meg ugye ezen a öblözeten sügeret fogni. A csali az már az első fent is van, ugye egy múltkori kunsági pecából, itt a bot végén. Azt terveztem, hogy 4 féle csalit fogok itt tényleg a peca elején erőltetni és kipróbálni. Azt a 4 féle csalit mindjárt be is mutatom, hogyha nem töröm ki a lábamat és a nyakamat és leérek. 4 féle csalival akarok megpróbálni sügeret fogni, azt pedig egy fél pillantást múlva be is mutatom, hogy mi az a 4 csali. Az egyik az már egy nagyon megszokott sztori, a többi pedig újdonság és érdekesség. Szóval a mai napon Tisza, zagyvatorkolat és sügerek. Látjátok, itt a helyzet abban módosult, hogy berakódott itt egy kis növény. Bár vékony pecát hoztam, meg UL pecát hoztam, egy Ryobi Zaubert, meglátjuk, hogy meg mint lesz elég. Bár van még ugye egy X-on fönn a kocsiban és az autóban, szóval majd meglátom, hogy mit merre, hogy kell változtatni. Viszont azt a kis hal mennyiséget, mint az előző pecán, egyelőre nem látom, de meglátjuk. Na, pakolok, kicsit összeszedem a cuccokat, aztán let's go sügerek. Itt röviden, tömören, ahogy el is mondtam, egy Zauber van nálam, és amit mondtam, 4 féle csalit, az már itt is van a dobozomban. Ugye most kevesebb cuccot hoztam. A 4 féle csaliból az első, az már itt is van a boton. Közben volt itt előttem egy rablás is. Szóval az első, ez a Mustad Pedültél. Ugye ez is egy ilyen féregtestű csali, és itt egy ilyen trapéz, háromszögesebb alakú farokkal. Ezzel már a kunságen is tudtam sügeret fogni. Ez lesz a 4-ből az első. A második, ami tényleg itt nagy kedvencé vált mostanában, sügerezés gyanánt, ott volt megint egy balint, az pedig itt ez a 2,5 incses narancssárga kis curly-tail. Ugye ez tényleg bevált most már a pecákon. Harmadik a nagy kedvenc, ugye a kis 2 incses Mens, tényleg ő lesz a 3-as játékos. Ugye ő volt az 1-es, és a harmadik pedig itt még nem gondolkozok most egyelőre még nagy csaliban. Ugye ebből a ZT Minnow Mezashi szériából egy ilyen 2 incses kis ZT Minnow hajószínben.
3-4 grammos dzsigekre kötöttem itt föl a csalikat. Nem gondolom, hogy több kéne ide majd még most. Ugye az egyik verzió erre, ez a Mustadnak ez a Ultra Point dzsigfeje. Ebből többféle, rengetegféle változat van. Ez lesz az egyik féle, a másik pedig a már bevált Legend dzsig. A fluorokarbon meg egy Seagull Grand Max FX PE 1-es változat. De elég is a termékbemutatóból, mert itt ez az iménti 3 rablás már mozgatja a fantáziámat. Szóval peca beélesítve vele kezdek, aztán jöjjenek azok a halak. Mert ugye hogy az első játékos, ez a kis sárga csali, a Mustadtól, ugye a féregtest, és emiatt én úgy gondolom, hogy emiatt azért sügérre optimális. Van kis hal, ahogy bedobtam. Nem tudom a kamera majd mennyire adja vissza, de ahogy bedobtam, egy pár kis hal azért szétrebbent. Vezetésben itt is majd meg kell próbálni váltogatni. Tényleg a stop and go-tól a folyamatosan teker csalig. Csak ugye itt a szélén meg már, ahol ugye az epicentruma lenne a kapászónának, itt azért most már sajna, de azért növényzet tarkítja a helyet, szóval nem lesz ez itt annyira egyszerű dolog. Ahogy mint a múltkor, itt jobbra egy növényesebb kis öblözet van, balra pedig, bár most már itt is növényzet, hát nagyon elakadok itt jobbra, pedig a rablások is itt voltak. Csak most már nagyon itt lehet húzni, az a baj, hogy tényleg a növényzetben. Lehet, hogy itt okoskodni kell majd valami rejtett horgos vagy offsetes megoldással. Marha jól velet ez a trapézfarok. Ugye itt ennek pont ez a lényege. Tényleg ez a hosszú féregtest ugye emlékezteti a sügeret egy ilyen gilisztára, vagy tényleg ilyen kisebb halra, és akkor a trapézfarok meg velet, mint a fene. Csak ez a hínár meg tényleg vegyes tiszai növény annyira nem könnyíti meg itt a pecát. Közben rendőrök is vannak. Hát ugye múltkor ezért is hoztam erősebb pecát, aki látta. Tényleg ugye maga ez a vegyes növény is, ami ki meg befolyik, meg itt megmarad ugye a torkolatban, itt ebben a langós részen, meg vízben. Így emiatt ilyenkor én nem sokszor szeretek UL-bothoz nyúlni. De mondom, a sügér meg úgy tényleg kecsegtető volt, meg ami itt van hal. És amiatt mondom, de tényleg ilyen növényes, meg szemetes vízen én nem mindig szeretek UL-pecához nyúlni. Most is ahogy bedobom, már fennakad a növényen. És így nehéz végigvezetni ugye a csalit. Ugye itt az a probléma ilyenkor, meg az a nehezítő tényező ilyenkor. Mondom, ahogy a múltkor is, ahogy elmondtam, hogy itt kövezés van ezen a részen.
jobbra pedig növény. Érdekes, hogy annyira nem mondanám ezt koszos áradásnak, tényleg ezt a vizet. Ettől koszosabbra, meg hordalékosabbra számítottam én, speciál. De ugye ez nem egy tavaszi áradás, azért itt már ősz van. De hát ez van. Na, csalicsere, jöjjön a kövi, amiket mutattam az elején. Hiszen hát, ha minél hamarabb sikerül itt halat prezentálni. Itt a következő játékos, ez a kis ajuszínű ZTL Minnow. 3 grammos fejen, hanem ez itt a kövi. Érdekes, azért balinrablást láttam eddig itt többet most. Ami a múltkor, nem azt mondom, hogy nem volt, de kevesebb volt. Volt, és most talán egy ütés. Én mondom, egyelőre én azt mondom, hogy több a balinrablás, mint a sügérhajtás. Meg hordalékosabb sokkal a víz. És itt a hordalékos víz azért nem könnyíti meg a dolgomat. Ez így annyira nem lesz poénos. Lebeg minden plastikcsali legalább. Ennek is ugye ennek is ilyen trapézos farka van, ugye ennek az ZTL Minnow-nak, és a víz alatt ugye ez egy extrább mozgást képvisel ezáltal, mintha sima farka lenne a csalinak. Tényleg ez az ZTL Minnow, én azt mondom, hogy ilyen gyorsabb veretésű csali. Ténylegesen ilyen, hát jobban cikázik, én azt mondom. Az anyaga nem annyira brutál lágy. Tényleg kicsit talán én azt mondom, hogy látjátok is egy oldalra hajtva. Azért egyel a brutál lágy plastikoktól meg, amit előbb is felraktam, hogy az a féregtestű, attól ez egyel merevebb. Szóval sodrásban is én felraknám, hogy a sodrásban se tud túlveretni, de ilyen langó, lassabb víznél is, ugye amikor beleemelünk, akkor is egy tök jó kis cikázó, ilyen oldalas mozgást prezentál. Itt szélvízben ugye magam előtt látom, és tényleg tök jó ilyen kis cikázó, snec imitáló mozgás prezentál ez a gumi. Hanem a Kunságin a kövesek szerették ezt az ZTL Minnow-t is. És én még inkább azt mondom, hogy inkább ezt a méretet, mint az egyen nagyobbat. Tehát ugye mindig oda a vízhez kell válogatni ugye a csalit, hogy a vízben lévő táplálékhalhoz kell válogatni ugye mindig a csalit. Bár a Kunságin ugye az is tök érdekes, hogy ott azért nagyobb a sneci. És hát én, amit tapasztaltam, nagyon növényes a pálya. Azt hittem egyszerűbb peca lesz. Legalább az első hal egyszerűbb lesz. Na de se baj. Lehet, hogy még wobblerhez kell nyúlnom, ugye? A vége az lesz. Most csak balinrablás van, és tényleg a pályáról eltűnt a sügér.
Azért mondom, ott is balinrablás volt, nem nagy balinak ezek. Én szerintem ez a 30-40 centis átlag lehet. Biztos, hogy van benne egy-két darabosabb is, de az átlag ez a 30-40-es balin lehet itt most így, ami rablássza ezt a táplálékhalat és necit. Dobok ezzel még egy 5-öt, aztán jön a kövi csali. Szerintem a tiszter. Na, vagy hallal, vagy a csali cserével jövök vissza. Változott itt a víz, tényleg a vízállás. Itt is láttam rablásokat, meg hajtásokat. Tényleg itt a kettő stéktalp között, ugye itt van ez a növényzet, itt a közepén. Még itt is láttam hajtást, mondom, megpróbálom. Meg balint, de egyelőre annyira nem halas a történet. Aztán próbál... Na, most követte egy balin. Most láttam, hogy követte, ezt itt a végén fordult le. Próbálkozok, aztán hát, ha sikerült valamit becsapni. Mondom, hogy végig követte, megint így. Na, végig követte. Végig követte a csalit, azt a végén fordult le. Hát most ez vagy sügér, vagy kisbalin volt, de most majd kétszer kiúszott. Ugye kiúszás véget lehet, hogy sügér volt az. Most megcsípte. Én így jött vele, és felraktam egy ilyen kis lila twistert, és tényleg követte, jött vele. Vagy kisbalin, vagy sügér, de itt legalább volt valami action. Hát, ha sikerül itt valamit kiakoskodni. Hanem sokkal nehezebb a víz, mint tegnap. Vagy hát nem tegnap előtt. Sokkal nehezebb lett a víz, és én azt mondom, hogy koszosabb lett egy kicsit a víz. És a koszos víz miatt ugye átrendeződött egy picit itt a dolog. Hát ugye vadvízen, ugye ez a történet Isten igazából, hogy vadvízen minden nap más, és nehéz két egyforma napot találni, tapasztalni kell rengeteget, és akkor a rengeteg tapasztalatból lehet itt sakkozni. De itt nehéz két egyforma nappal szembesülni, főleg itt a vízállások véget, meg a vízállás változások véget. Hát de ugye ennek ez is a szépsége, hogy ebben a változó és változékony vízben elcsípni a halakat. Én ezért szeretem ezt, ugye emiatt van egy tényleges izgalma a pecának, és ezért tudok annyira szerintem örülni egy akkora sügérnek is, mint amit a múltkori alkalommal sikerült megcsípni. Az egy baller volt, hanem azért értékelődik föl egy akkora méretű halnak a megfogása is, de ténylegesen más a színük, meg más tényleg az értékük az én szememben ezeknek a vadvízi halaknak. Lehet, hogy ezt wobblerrel kéne ezeket megcsípni, bár most annyira plasztikos pecával készültem, ilyen apró plastikokkal, ilyen vegyes apró plastikkal, hogy bár szerintem van nálam valami kis plastik is, de mondom, nem ez volt most itt a dolog. Hanem itt még a folyamatosan húzott plastik is néha ilyenkor beszokott válni. De mondom, egyelőre csak lekövetéseim voltak. Na, próbálkozok még. Hát itt egy kis helycserés támadás. Zagyva. Vasúti híd. Mert bizony
Volt kapásom a Tiszatorokba, de sajnos azt halra nem bírtam váltani. Ugyanúgy a Curly tél került föl, akkor megnézem, hogy itt hát ha tudok valami halat fogni, bár itt meg galambok félő, hogy megtámadnak. Ugye itt voltam egy pár hete, talán már egy hónapja is, és itt még tudtam sugeret fogni, bár itt is most már kritikusan alacsony a víz, sajnos. De mondom, hát ha egy sügerentyűt, vagy tényleg bármit lehet itt csípni. De itt meg látjátok, ide már ugye nem ért fel az áradás. Na, erről beszélünk. Jó harcias, remélem sügér. Múltkor is ez a Curly tél működött. És ez jó cserélt. Hú, de gyönyörű színe van, ezt nézzétek ennek a sügérnek. Teljesen más, mint a tiszai hal. És ott a kis musztáccsali a szájába. A 4 grammos fejen. Hát nem kellett sokat dobni. Hú, de nézzétek, mennyire gyönyörű színe van, ugye ezekkel a kis sárga uszonyokkal tarkítva. Mondom, nem hiába, nekem ő a tényleg kedvenc halam. Főleg ezekben a, kisfajó per csatorna színezetekben. Ugye a Tiszán az sokkal sötétebb volt. Itt meg látjátok ilyen tényleg sokkal másabb a tónusa. Nem kellett noszogatni. Sokkal másabb az ilyen növényzettel tarkított vizekben. Tényleg a sügérnek a tónusa és színezete. Jön a vonat, azt megvárom. Itt a növényzet véget, ugye, tényleg teljesen másabb a színük ezeknek a halaknak. Én azt tapasztaltam. Sokszor még az uszonyuk is, meg az egész testfelépítésük, ugye a növényzet véget, ugye, sokkal másabb tónusú szokott lenni. Például a Tiszatavon is teljesen másak ezek a halak. Ugye azt is tapasztaltuk már több ízben, meg sokszor. Itt tényleg a Tiszatóban, az élő Tiszán, vagy itt az Ogyván is teljesen más színük van. Ugye ezeknek a halaknak. Na, legalább halas lett a peca. Hát, a csali működik. Ugye ezek a musztáccsalik működnek. Na, így lett a kövi. Egyszerűen annyi, hogy ezt a Tiszán nem volt hal. És ahol ez még szebb, mint az előző. Egyszerűen annyi, hogy nem volt, látjátok, a pályán hal. A tiszai pályán, ami tegnap ott voltak ugye este. Most azok teljesen ugye az apadó víz miatt eltűntek. És vagy a Tiszába, vagy tényleg. Na, hát, őt nem bírtam kézbe megmutatni. Sajna. Kiakadt. Ugye az apadó víz miatt ugye ennyit jelent, látjátok, tényleg a vadvíznek a vízállása és a vízállás változása. Mert itt ennyi a sztori, hogy 10 centit, ha már lejjebb megy a víz, a hal egyszerűen leúlik. És az élő részbe úgymond, ugye itt én ott egy ilyen nem tegnap előtt ugye az előző alkalommal egy ilyen szélvizen, ugye a torkolatban most a szélvíz volt, ugye ott egy ilyen álló részen, mikor tolta föl a vizet,
az áradás, ott ugye a meglassult vízben megtaláltam a sügereket, de az apadó víz miatt egyszerűen ők most eltűntek, és ezért nem is találtam semmit. Ugye, még ha a csali működik is, meg tényleg a peca meg minden össze van hangolva, de egyszerűen ha nincs ott hal az adott részen, akkor onnastól dobhatok én mannát is. Ha nincs hal, akkor akkor nem lesz kapás se. Az apadás levitte a halat teljesen, emiatt ott lettem volna még 5 óra hosszát is. Hát ugye nem tudtam volna semmit fogni. Bár balinok rabláztak, egy-kettő ilyen kisebb balin, de tényleg darabos balinnal se tudtam tarkítani a pecámat, meg nem bírtam megfogni őket. De hát itt se sok hal van, én amúgy azt gondolom. Nem lehet itt annyira rettenet sok hal, de egy-egy sügér még tanyázik itt, szerencsére. Mondom, itt meg az a baj, hogy ugye kritikusan alacsony a víz. Itt a kritikusan alacsony a vízszint, és ugye emiatt nehéz halat fogni, meg nehéz több halat fogni. Itt ugye ennek a helynek annyi a sztoria, hogy egy-egy hal után lehet, hogy szét is verődik a pálya. Na, csak beszakadok még itt is. A Tiszán is sikerült egy 5-ször beszakadnom sajna, de hát ez a vadvíznek az átka, meg a vadvíznek a velejárója. Megpróbáljuk meg így. Kijött. Ugye jó szórt kő van itt, ezért szeret itt a sügér is megállni. No, viszont ez a peca szerintem nagyjából ennyi volt. Most én nem szántam több időt erre délutánra. Hát az agyva, látjátok, még mindig kritikus. Ez a növény, ez brutál. És ez a növény, hát ehhez majd nagy fagyok kellenek, meg a nagy fagyok mellett nagy áradások. Én úgy gondolom, hogy tényleg, hogy ez egy kicsit is, hát mondhatni lepucolódjon. Ahogy volt most ez a 2 méteres áradás a Tiszán, ebből kéne egy 6 méteres, és talán akkor, most is volt egy csípésem közben, talán akkor jönne fel ugye idáig a víz, és akkor ebből tudna ritkítani, vagy halasítani egy kicsit az agyvát. Majd csak jön itt áradás, én azt mondom. Ugye ez is, ez a plusz 2 méteres víz, ez is már ugye a Tiszának is szerintem nagyon-nagyon-nagyon kellett. Lehetett volna ez több is, de jobb ez, mint a semmi, én úgy gondolom. Na, kiadta közben. Na, az utcsó dobást nézzük. Aztán tényleg feladom a mai napot. Na, csak beszakadok. No, ez a mai nap ennyi volt. Ennyi időt szántam most rá, itt péntek délután. Köszönöm a figyelmet ismét. Remélem valami kis csali tippet vagy trükköt el tudtatok lesni. Szóval köszi a figyelmet, legközelebb találkozunk. Sziasztok! Meg volt itt az utcsó kapás. Hát ennek a csalinak a farka megint oda van. Hát ez olyan, mint a kis lila twister. A sügér meg a kölyös is ezeket szereti leharabdálni. De ez van, új csali, új esély. Aztán majd kövő alkalommal. Úgy néz ki, megvan itt a banda nagy a peca végére. Remélem, hogy nem akad le. És meg bírom mutatni. Na,
Azért ekkorára itt nem gondoltam. Fú, de gyönyörű. Ezt nézzétek, milyen gyönyörű sügér itt napvégén. Hát, brutális hal. A rablása is ő neki azért már egyel jobb volt. Fú, de szép. Kisebb, de meg is ette a farkát a csalinak. Hát ez benne van. Fú, de vehemens rávágás volt. És nagyon-nagyon jó kapása volt neki. Lehet, hogy még nagyobb lesz, mint az előző sügerentyű. Az a baj ezzel a sügerezéssel is, hogy nehéz abba hagyni. Fú, de szép. Oda nézzetek. Fú, de szép. Fú, de gyönyörű ez is. Ezt nézzétek, ilyen tömsi, vaskos sügér. Brutál szép. Tényleg gyönyörű tónusa van neki. És itt biza lehet még ilyen gyönyörű halakat fogni. Fú. Nagyon jó erőben van. Na, őről lövök egy fotót, aztán ez a peca tényleg mára ennyi volt. Na, sziasztok!